Köszöntünk benneteket itt a Szilvás műsorunkba, és most az a legnagyobb tippünk és ötletünk, hogy a Szilvás Berlit megcsináltuk, a Bíró Pogácsát, itt a Hambi pogácsánkat is meg tudtuk mutatni, és most már a sütőből ki is tudjuk venni. Az online műsorok azt fejezik ki, hogy most a legtöbb ötlet itt a Bíró Pogácsa körül van, és a Hambi pogácsánkat is el tudjuk készíteni. És ne felejtsétek el, hogy ezek a pogácsák nagyon ötletesek, és a lehető legtöbb gondolat azt szerzi ki, hogy ne felejtsétek el, hogy a Bíró Pogácsa is azért nagyon jó, mert ötletelünk, és figyeljétek, most már a Bíró Pogácsánkat ki is vesszük, nézzétek meg, milyen gyönyörű, és a következő műsorokhoz is kívánunk nektek nagyon sok jó időtöltést, és arra is figyeljetek, hogy a Bíró Pogácsa és a Szilvás gondolatok ott vannak, és ne felejtsétek el, hogy ezek a gondolatok azért nagyon ötletesek, mert hamarosan fel tudjuk szeletelni, és akkor már csak az a legnagyobb ötlet, hogy a Bíró Pogácsán itt bemutatkozik, és a lehető legnagyobb gondolat az, hogy a Szilvás Bíró Pogácsa itt a műsorunkba ötletel, és köszönjük a figyelmeteket, és ha tetszett a műsorunk, a nyereményjátékokhoz lájkoljatok, és köszönjük a műsorhoz a lájkolásokat. Viszontlátásra! Tehát most már a fürdőszoba műsorunkat is, hogyha látjátok, itt az a legnagyobb tipp és ötlet, hogy ne felejtsétek el, hogy a műsorok arra nagyon jók, hogy a műsorok időszaka itt a eljövetelünk időszakában is azt tudja mondani, hogyha felmegyünk a tetőtérbe, vagy megnézünk egy nagyon jó műsort, hogyan lehet ezeket a virágstúdióba alkalmazni, és hogyha figyelitek a virágboltunkat, gyönyörű levenduláink vannak, és különféle szép-szép csokorok, amire még ötletelünk a boltunkban, és a lehető legtöbb gondolat az, hogy kellemes ünnepeket is kívánunk a műsorokhoz, és a lehető legnagyobb tipp az, hogy a virágműsorok is itt az ötletelés időszakában, mind a szárított körömvirág, a szárított levendula, a gyógynövények, a hűszernövények és a megemlékezése a következő időszakban, hozzá nagyon finom citrom és viszontlátásra köszönöm.